Sziasztok! Jelentkezünk egy újabb kis résszel nektek a Dózis edzői csapatával. A mai témánk az a testkarbantartásról fog szólni, és abból is különösen egy picit próbálunk nyilván arra, miértünk a legjobban a mozgásra rá fókuszálni, de ugye ennek több része van. És igazából, mint mindig, itt a példát egy kicsit az élet hozta el nekünk, hiszen éppen ezt a részt nyáron vesszük föl, és ugye nyáron mi a tipikus, az, hogy hát mindenki utazik, és emberünk elutazik 2-3 hétre, ezért cserébe akkor 2-3 hónapot kihagy, mert hogy nyáron nem jön, vagy abban a hónapban nem jön, és nem csak az edzésről, mint az óráinkról hagy ki, hanem hogy teljesen abba hagyja ilyenkor a mozgást. És ahol itt bejön ez a szemlélet, hogy ugye nagyon sokszor előfordul az életben az, hogy igazából a mozgás ez egy ilyen luxusnak tűnik, vagy egy olyan dolognak, ami így, hogyha minden oké, otthon vagyok, van is időm, akkor majd azt megcsinálom, de itt igazából szerintem picit fordítva ülünk a lovon azzal, hogy erre így tekintünk, és ez lenne nagyjából ennek a résznek egy ilyen váza, hogy ez miért fontos, vagy miért gondolkodunk erről. És ugye más esetekben is ez nagyon sokszor előfordul, ugye nem csak nyáron, hanem amikor sok munkánk van, akkor majd jövünk, hogyha végeztünk a sok munkánkkal. Hogyha karácsony van, akkor ugye nem jövünk, hogyha elutaztunk, akkor nem jövünk, stb. Ezzel szemben az egy tök jó szemlélet lenne, hogyha ezt egy olyan dolognak képzelnénk el, mármint a mozgást, ami egy ilyen általános testkarbantartásnak a része. Tehát, hogyha azt a kérdést föltesszük mondjuk valakinek, hogy amikor sok munkád van, akkor is alszol-e? Oké, lehet, hogy kevesebbet, de azért valószínűleg alszol. Egyébként valószínűleg az sem jó, hogyha kevesebbet alszol, mert nem biztos, hogy olyan teljesítményt tudsz majd leadni. Egyébként eszel-e rendszeresen? A fürdéssel hogy állsz, fogmosással hogy állsz. Ugye ezek tipikusan azok a dolgok, a fürdés meg a fogmosás, hogy oké, egy napig rendben van, hogyha nem fürdesz, meg nem mosod fogad, mert sok a munka, de második nap már kezdett cinknek érezni, remélhetőleg a harmadik napra pedig meggondolod magad, és mégiscsak újra végzed ezeket a dolgokat. És ezek ugyanúgy a testkarbantartásodnak a részei. Tehát ugyanúgy annak a programnak, hogy te egyben legyél, rendben legyél, és ne robbanjál le teljesen végleg bizonyos dolgok miatt, mert mondjuk holnap után már a kollégád azért nem ül mennéd, mert 3 napja nem fürödtél, és egy kicsit büdös neki szó szerint a helyzet. És itt még egy hasonlat, amit idehoznék, ugye ez tipikusan ugyanolyan, vagy nagyon hasonló ebből a szempontból, mint hogy az autónkkal, vagy valamilyen eszközünkkel bánunk, ha valakinek nincsen autója. Hogyha van egy eszközünk, akkor jó esetben ezt próbáljuk nagyjából azért karban tartani, tehát odafigyelni rá, a mobilodat nem csapod hozzá a földhöz, ha valami baja van, akkor elviszed a szervizbe, autónál is, hogyha jelez a karburátor éppen nem úgy működik, és valami gyanús hangot ad ki, akkor elviszed a szervizeshez, és megkérdezed, van egy éves szerviz, ahol rendszeresen átnézik, és figyelsz arra, hogy van-e megfelelő mennyiségű benzin benne, olaj, gumik hogy állnak, fölfújva, nincs elkapva, stb. Na, valami ugyanilyesmi lenne ez a testmozgás és a testkarbantartás ilyen szempontból. Sokszor történik az, hogy nem megfelelően gondolunk a mozgásra, mármint olyan szempontból, hogy sokszor tanítványok hivatkoznak arra, hogy hát ők azért nem nagyon szeretnének annyira fejlődni, akik nem céljuk az X súlynak az elérése az X gyakorlatban. Azt szerintem fontos így helyére tenni, hogy ezt mi, ugye akik nem élsportolók vagyunk, hanem hobbisportolók, vagy egészségmegőrzés céljából mozgunk, nem feltétlenül a teljesítmény a cél, hanem az, hogy amíg eléred azt a teljesítményt, addig szert teszel olyan készségekre, vagy végbe mennek olyan változások a testedben, szervezetedben, amik a komplett képhez, az egészségedhez hozzátesznek. Igen. Ezek ezért fontos dolgok. Ha valami rossz, mondjuk nem tudom, mondok egy példát, adsz egy nagyobb gázt, és akkor valami zörögni kezd, akkor arra ugye nem az lesz a megoldás, hogy jó, akkor nem adunk nagy gázt, csak kicsit, hanem kivizsgáltatjuk a problémát, javítjuk, orvosoljuk. Ugyanez a testnél is, hogyha mondjuk fáj a térded és nem tudsz googolni, akkor nem az a megoldás, hogy jó, akkor soha többé nem googolunk, hanem akkor felderítjük a problémát, kezeljük, itt bejön a képbe a rehab, és akkor onnan tudunk tovább menni. Tehát, hogy nálunk ez sokkal inkább tehát a teljesítménynek a javításához az ilyen járulékos előnyök, az, amiért igazából csináljuk. A súlynak a nagysága az a következménye igazából annak, hogy minden jól működik. Hogy minden jól működik, és hogy a mozgás és az edzések eredményeképpen egy magasabb szintű működésre, vagy egy hatékonyabb működésre leszünk képesek. Igen. Bocs, itt annyi eszembe jutott, és tök jó, amit mondtál, hogyha fáj a térded és nem googolsz vele, tehát hogy így ebbe azt kell látni, hogy vannak olyan dolgok, amik a testnek alapvető funkciói. És az, hogyha ez az alapvető funkció neked nem megy, akkor az nem annak a jele, hogy azt neked kerülni kell, hanem annak a jele, hogy ott valami nem jól működik. Ezt megint hasonlatként mondom, de ugyanolyan, mint hogyha mondjuk székrekedésed van, az nem annak a jele, hogy akkor nem kell WC-re menned és minden rendben,
az annak a jele, hogy valamilyen vegetatív funkció a szervezetedben nem jól működik, ezt ki kell vizsgáltatni, utána kell menni, hogy mi a probléma, pont amit mondtál. Ugye tovább gyűrűzik a probléma. Így van, mert a probléma ott nem fog megállni. Így van, előbb-utóbb akkor csípő, alsóhát, boka, stb. Így van. Menni fog vele a rendszer többi része, és egyébként valahol én azt gondolom, és ez kapcsolódik majd egy másik témánkhoz is, hogy ugye az értelmes és egészséges életnek az is a része, hogy bizonyos dolgokat meg tudsz csinálni. Tehát, hogyha idősebb vagy és fáj a térded, az unokádhoz például le tudsz googolni, játszani vele. El tudtok menni a játszótérre anélkül, hogy húznod kell magaddal, meg bottal sétálni, stb. És ez azért azt gondolom, hogy valakinek alapvető célja kell, hogy legyen az életben, hogy ezeket a funkciókat el tudja látni, illetve amennyiben meg nem, akkor meg pont az sérül, hogy ő hogy érzi magát a bőrében, akár napi szinten problémát okoznak ezek a dolgok. Szó volt arról is, hogy nem akarunk nagyobb súllyal dolgozni, nem akarunk még erősebbek lenni. Nem azért kell az, hogy nagyobb súlyokkal edzünk, mert hogy tényleg valakiből tárt akarunk csinálni, hanem fontos azt figyelembe venni, hogy nem mindegy, hogy milyen hatással van a szervezetre. Például, hogyha a súlyt mondjuk egy ruhának vesszük, ha 12 éves korodban hordtál egy bizonyos ruhát, és akkor úgy veszed, hogy egész életed folyamán, hát igazából nem akarsz nagyon fejlődni, és akkor nem is veszel föl nagyobb ruhát. Hát 30x éves korodban azért a 12 éves kori ruhád egészen furcsán néz ki. Ugyanígy a súlyoknál is, hogyha nem változtatod a súlyokat, a fejlődésedhez mérten nem emeled, akkor nem lesz meg az a hatás, ami miatt egyébként végzed, és ez az egészségedre is hatással van. Ne felejtsük el itt azt, hogy bizonyos életkorokban bizonyos dolgokat könnyebb fejleszteni. Tehát fiatalon erőt és izmot építeni sokkal könnyebb, mint idősen. De egyrészt ez nem azt jelenti, hogy idősebb korban lehetetlen, másrészt ez pontosan azt jelenti, hogy mivel ott már nehezített, ezért előre készülünk erre, és előre prevenciós szemléletben gondolkodunk, és nem várjuk, amíg eljön a baj, hogy már bizonyos funkciók nem működnek jól. Igen. Ugye az a baj, hogy a testünk az önmagában leépülésre van ítélve, tehát ha nem teszel semmit, ha nem mozogsz, nincs benne ez az életedben, nem kapja meg ez az ingert, akkor ő szépen elkezd leépülni. Így is úgy is le fog épülni, így is úgy is úgymond veszíteni fogsz, de nem mindegy, hogy hogyan, és hogy mikor, és milyen körülmények között le fog épülni, tehát épül le például a mobilitásod, egyre rosszabb lesz a mentális állapotod, a nem mozgás miatt is, az izom leépül, a csont leépül, a keringési rendszer elkezd tönkremenni, az izületek állapota, az egyensúlyod, és ugye az lesz egy célunk, hogy ezt nem csak hogy késleltessük, hanem próbáljuk meg fejleszteni ugye ezzel a prevenciós szemlélettel. Tehát az izomtömegünk az például 30 éves korunkban van így a csúcson, és onnantól kezdve ez elkezd szépen lefele csökkenni. Például 40 és 70 éves kor között 24%-kal képes csökkenni az izomtömege. Annak arányában még több robbanékonyság is elvész, úgyhogy az időseknek például, vagy az idősödőknek, sőt mindenkinek a robbanékony edzés az nagyon-nagyon fontos lesz, mert ezek a képességek igenis épülnek lefele, és ezzel muszáj foglalkozni. Ugye például a csonttömegnél van ez, hogy az is 30 éves kor körül van a csúcson, és például úszóknál nézték, hogy ha valaki úszó gyerek, vagy teljesen inaktív, akkor a teljesen inaktívnak is általában jobb csonttömege van, mint annak, aki kizárólag csak és nagy mennyiségben úszik. Mert ugye a csontnak kell az, hogy legyen behatás a normál környezetben, tehát nem a vízben, kell, hogy kapjon külső mechanikai terhelést. Tehát azt jelenti, hogy ha nem kapunk meg ilyen jellegű terheléseket, akkor ez a 30 év, ahol neked elvileg tetőzni kellene, ott is már egy sokkal rosszabb arányból indul el a folyamat, a leépülés, és onnan sokkal nehezebb lesz ezzel ellen küzdeni, és ugye azt tudjuk, hogy ez a csontritkulás, oszteoporózis, tehát ez elég jelentősen jelen van, ami pedig a csonttörések, esések irányába is elvihet minket. Igen. És itt még egy olyan szempont, amit szerintem fontos látni, hogy miért válik egyre fontosabbá a modern életben ez a fajta szemlélet, hogy az edzésed, a mozgásod, az a testkarbantartásod része. Gondoljunk bele abba, hogy 100 éve az emberek mennyit mozogtak. Nem volt mindenkinek a feneke alatt az elektromos rollertől kezdve mindenkinek a feneke alatt, aki csak megtehette az autó. Az emberek nagy része gyalogolt a munkájára, gyalogolt haza, tömegközlekedés vagy volt, vagy nem volt, de ha volt is, ott is sokkal többet és aktívabban mozogtál, mint amikor autóba ültél, stb.
és a munkák nagy része sem ülő és irodai munka volt, és ez nagyon rövid időtartam alatt drasztikusan változott, még a testünk egyszerűen nem erre van felkészítve. Tehát ahol milyen körülmények között kialakultunk, és hogy az emberiség fejlődött, azok nem ezek a körülmények vannak, amik most a modern életben körülöttünk vannak és léteznek. És ugyanez igaz a táplálkozásra, hogy a polcról leveszel bármit, régen ez egy sokkal nehezebb történet volt, a rengeteg éhezéssel és így tovább. Tehát egyik oldalról elmentünk abba az irányba, hogy sokkal kisebb az aktivitásunk, a másik oldalról sokkal rosszabb minőségű és sokkal nagyobb mennyiségű ételt fogyasztunk. Ez automatikusan azt fog jelenteni, mintha az autódat mondjuk olyan körülmények között használnád, ahol állandóan egy iszonyatos kopásnak lenne kitéve, mondjuk egy normál személygépkocsival tereten vezetnél, és úgy mennél, mint az őrült, mint aki ralizik. Sokkal valószínűbb, hogy előbb-utóbb valami felmondja a szolgálatot, ha erre a karbantartásra nem figyelsz oda. És akkor szerintem térjünk rá arra, hogy mi a gondolatunk erről, tehát hogy mit üzenünk azoknak, mivel lehet ezt karbantartani, milyen gondolkodásmódunk van e körül. Igen, van egy például az, hogy ha mondjuk még nem az edzőtermi környezetről beszélünk, hanem a mindennapokról, akkor ugye a többség általában irodai, vagy legalábbis ülő munkát végez, és erre van is egy nagyon híres professzornak, úgy Stuart McGill, ő így a gerincnek, meg a derékfájdalomnak egy ilyen, az egész életét arra tette fel, hogy ezt kutatja, és van egy olyan kutatása, hogy akár 20 percnyi ilyen kis előre görnyedt ülés úgy megnyújtja nem jól hátul a szöveteket, hogy az minimum 30 perc kell, mire azok helyre tudnának állni. Ennek van most egy külföldön, most nem megyünk bele, de ami ebből a tanulság az, hogy ezeket az ülősorozatokat érdemes körülbelül 15 percenként picit megszakítani, picit felállni, akár egy időzítőt beállítva, és átmozgatni magunkat, és már ez a sok pici sokra megy alapelvén, lehet ezzel fejlődni. A másik pedig ugye az, hogy az edzőtermen kívüli aktivitásunk, tehát a tömegközlekedés, a séta, a kutyasétáltatás, a lépcsőzés, az egymegállóval hamarabb leszállok, a hétvégén kirándulok, a kertészkedek, egyebek, ez mind rengeteget számít. Én két dolgot hadd tegyek ehhez hozzá. Az egyik, hogy amit Árpi mond, itt tényleg azt lássátok, hogy az edzőterem az nagyon fontos, de csak egy része ennek a karbantartó programnak. Tehát ez nem arról szól, hogy a hét minden napján edzőterembe kell menni. Egyrészt, másrészt. A másik oldalról viszont azt is látni kell, és ezzel is szoktak időnként tanítványok érvelni, és valahol nyilván igaza van, de azért összességében, ha egy lépéssel távolabbról nézzük, azért az nehéz azt mondani, hogy teljesen védhető, hogy de ma kapáltam a kertben. És erre szoktuk azt mondani, hogy ez szuper, és nagyon örülünk neki, mert legalább mozogtál. Ugyanakkor azt is látni kell, hogy például az, hogy kapálsz a kertben, az, hogy egy erőnléti edzést végzel, ami a csontrendszeredre, a szív-és-érrendszerre, az izmokra valamilyen hatással van, az nem kiváltható egy nem olyan intenzitású kapálással. Oké? Tehát, hogy ezek egymás mellett léteznek, és nem csereszabatosak egymással, hogy ha ma egy órát kapáltál, akkor nem kell egy órát elmenni edzeni. Viszont nagyon fontos, hogy amellett, hogy elmész edzeni, olyanokat is kell csinálod, mint a kapálás, sétálás, stb. Oké, mi van még? Hát szerintem teljesen jól lenne, hogy az egészet, amit már mondtunk, egy prevenciós szemléletben kezdenénk el felfogni, amit mondhatok is, hogy mielőtt még kialakulnának a problémák. Tehát az egész mozgásra úgy kellene tekintenünk, mint egy ilyen befektetés, ami aztán hosszú távon megtérülhet. Úgyhogy nem azért kell lemenned ma, lehet, hogy ma semmi bajod nincs, és ma tök energikus vagy és erős is vagy, hanem ez azért van, hogy majd x év múlva is ezek mind meglegyenek, szóval jó szokásokat kell tudni felépíteni, ezeket a jó szokásokat érdemes megtámogatni egy olyan környezettel, ami egyrészt a szociális környezetet, egy támogatói környezet, másrészt, hogy egyszerűbbé téve azt, hogy te tényleg eljuss az edzésre, olyan lokációval választani edzőtermet, olyan edzőtársakkal menni, meg olyan helyre, amit tulajdonképpen te szeretsz, és tudod, hogy fogod tudni csinálni hosszú távon is, és ezt az egészet pedig úgy beigazítani, hogy ez legyen az aktuális egészségügyi állapothoz igazítva. Tehát soha nem mozogtam majd a jövő héten heti 5, az nyilván az nem lesz jó, hanem akkor a kicsi is fog számítani, és erről majd egy másik adásban lesz szó, hogy a mindent vagy semmit szemlélet, de tulajdonképpen lépésről lépésre ezt felépíteni.
Úgyhogy ez lehet például egy megelőző szemlélet, egy prevenciós szemlélet. Igen, és itt ez van magában a szóba is, szóval azért szimpatikus nekünk ez a kifejezés, hogy testkarbantartás, mert tényleg arról van szó, hogy nem a lerobbanás után akarod rendbe rakni, hanem karban akarod tartani, hogy ne robbanjon le, minél tovább jól működjön, és minél funkcionálisabb legyen. Akkor is, hogyha most már eljutottál valami olyan szituációba, ahogy a Matyi mondta, mondjuk fáj a térded, azt is lehet karbantartással visszahozni és tök jól regenerálni, hogy ez működjön. Nyilván ezekben az esetekben az a szakmai ajánlás, hogy keress olyan oktatót, aki ért ahhoz, hogy esetleg miért fájhat a térded, miért fájhat a hátad. Tehát nem olyanhoz menj el, akinek erről fogalma sincsen, vagy keres egy olyan szakembert, aki segít ezt megérteni, és utána már az edzőt úgy keresed fel, hogy ennek tudatában, ennek kommunikációjával már tudtok együtt dolgozni. Ami még eszembe jutott arról, amit az Árpi mondott, a befektetői szemlélet, szóval itt még egy gondot érzek, amikor valaki ilyen tényleg ez a kicsit ilyen luxusnak kezeli a mozgást, tehát hogy majd csinálom, hogyha van időm és minden a helyre áll, és akkor viszont 100%-os egyébként meg sose, ez a mindent vagy semmit, hogy ezzel bent vagyok a teremben, most járok pár hétig, aztán kint vagyok, most elutaztam, nem járok, nem csinálok semmit, nem mozgok, ezzel igazából egy fölösleges kockázatot utazol. Befektetőként ugye az ember, hogyha hova teszi a pénzét, lehetőleg próbálja azokat a befektetéseket kerülni, ahol a kockázat mellé nem jár valamilyen prémium, valamilyen plusz kereset, valamilyen egyéb hozam, ami miatt azt a kockázatot érdemes vállalni. Tipikusan az, hogy az ember jár, nem jár, on-off, ez egy olyan fölösleges kockázat, amivel csak folyamatosan kiteszed a tested annak, hogy mindig, amikor újra jössz, akkor mindig úgy érzed, hogy na már megint újra kell kezdeni, mert lejöttem a szokásról, már nem rutin, már nincs bennem az, hogy akkor ott kell lennem, stb. És egyébként szerintem mi pont azért vagyunk ezzel így, hogy igazából bárhol megyünk, szoktunk mozogni, és rendszeresen is az sem ördögtől való dolog, hogy az ember ne adj Isten elutazik valahová, akkor néha elmegy egy terembe és edz. Igen, szerintem ez extrém fontos, hogy ez a nem luxus dolog, amiről beszélünk, hogy ugye fordítva van a dolog, hogy akkor edzünk, hogyha amúgy minden rendben, pedig ugye azt kéne megérteni, hogy a dolgok attól fognak közvetve vagy közvetlenül rendbe jönni, hogy egyébként karban tartod magad testileg, ami ugye már sok adásban beszéltünk róla, hogy mennyi mindenre ki fog hatni az, hogy edzel, azon kívül, hogy nagyobb súllyal nyomsz vagy töröközöl, és ugye a szemléletnek a szemléletmódbeli változás is egyébként annyira látszik és szembetűnő, tehát hogy amikor néhány tanítvány elmeséli, hogy egyébként megy nyaralni, és mondjuk volt arra példa, nagyon-nagyon pozitív példa, hogy valaki átfoglalt a meglévő szállásáról egy másik szállodába, ahol a teremben voltak bellek, majd a szálloda edzőtermében, hogy egyébként tudjon edzeni. És ez mennyire fantasztikus, és az meg viszont nagyon-nagyon lelombozó, amikor ez így hallatszik, és akkor esetleg akik hallják, azok között néhány ilyen furán nézve, hogy ez milyen fanatikus, meg ilyen, ez mennyire durva, meg egy ilyen nagyon weird dolog, pedig hogy ennek kéne a normális. Igen, a pihenés arra van, az a pihenés, hogy te úgy fekszel, azt eszel, azt vagy. Igen. És ezért kifizettél minden, és elutaztál mindenhova, és ez amúgy szerintem van olyan nap, amikor így átlendülsz, meg ennek is szerintem megvan a helye, hogy végre nem csinálsz semmit, de az, hogy ez állandóan és folyamatosan, és az, hogy nem mozgatod át magad közben, az hihetetlen. Nem, hát a szélsőségek felé mi sem buzdítunk senkit, tehát azt sem mondjuk, hogy ne edzőtáborozni menjen nyaralásképpen. Van, és folyamatosan, és hétről hétre nagyobb súly, meg több ismétlés, meg nem, tehát az arany középút. Unalmas, de általában azért ott van a kiegyensúlyozottság és a hosszú távú jó. Meg hát ugye ebben az a nagyon nehéz, hogy ez, mint a befektetői szemlélet, és ez nem biztos, hogy most lesz jó, hogy most edzel, meg nem a következő hónapban, lehet, hogy nem is jövőre, de mondjuk 10-15 év múlva nagyon nagy különbség lesz. Főleg idős tanítványoknál nagyon látszik, hogy aki mondjuk viszonylag aktív volt, vagy sportolt életében rendszeresen, az mondjuk 50 vagy akár 60 fölött is egy jóval jobb állapotban érkezik már. Igen. Mint egy olyan, aki mondjuk utoljára 21 néhány éves korában csinált valamit, és akkor eltelt 2-3 évtized úgy, hogy inaktivitás. Tehát ég és föld, óriási különbség. Itt még nekem az jut eszembe még arról, hogy kor és mozgás, hogy és akkor se vagy elkésve, és szerintem ez egy fontos üzenet, hogyha ezre későn jössz rá, és 60 évesen hallod ezt az adást, és itt mindig az ember jut eszembe példaként, akit mindig szoktunk ilyenkor felhozni, mert őt azért így a csapatban elég sokan ismerik. Ugye Joli, ő az, aki a túráinkat is szervezi, meg egyéb aktivitásokat is csinál, tehát tényleg az ember, aki nagyon-nagyon részt vesz a csapat életébe, és ő 59 évesen került hozzánk.
idén volt a 70. születésnapja, és én ezen alkalomra válogattam mindenféle régi képeket, videókat róla, nyilván elsősorban a teremből, de azért voltak egyéb programjaink is ahonnan. És megnéztem, hogy 59 éves kortól 70 éves korig hova változott, és mondtam neki utólag, amikor odaadtuk a képeket, hogy egyébként majd ezeket nézz vissza, mert nagyon tanulságos. És ő is jött vissza a következő órára, és mondta, hogy Attila, nagyon durva, hogy 59 évesen sokkal rosszabbul néztem ki, mint most 70 évesen. És tehát, hogy drasztikus a különbség, és csak annyi történt, hogy rendszeresen elkezdett mozogni, és ezt beépítette az életébe. Na, szerintem, ha nincs más gondolat, akkor zárjuk lassan. Amit így üzenetként nagyon szeretnénk, hogy elvegyetek magatokkal, az, hogy igazából az edzés az nem egy luxus, az nem egy olyan, ami választás kérdése, hogy akkor most edzek vagy nem edzek, természetesen teheted választás kérdésévé, csak akkor azt áldozod föl, ami a testkarbantartásod lenne, ami ugyanolyan, mint a fürdésed, ugyanolyan, mint a fogmosásod, és ott is azért jó esetben úgy történik, hogy ha egy nap ne adj Isten kimarad, akkor következő nap már érzed a szükségét annak, és megcsinálod ezt a dolgot. A mozgás és az edzőtermi edzések is ennek nagyon fontos részei, és biztatunk mindenkit arra, hogy vegyen ebben részt. Ha esetleg most nem csinálja, akkor kezdjen el valamit, mert később a teste nagyon-nagyon-nagyon hálás lesz érte. Reméljük tetszett ez a tartalom, hogyha tetszett, akkor kövessetek be minket, kommenteljetek a videó alá, és találkozunk még hamarosan hasonló videókban. Szevasztok!